Ma a vadonatúj Zozolem Minions Jellies termékeket fogjuk megkóstolni. És őszintén szólva van köztük pár elég izgalmas. Nézzük a Rainbow-t. Ó, te jó ég. Ez tényleg nagyon savanyú. Imádom ezt a gyümölcsös ízt. Vajon melyik fogja kékre festeni a nyelvemet? Nézzük a Paintert. Ez nagyon-nagyon finom. Ezt imádom. Strawberry banana. Szerintem ez a Minionok kedvence. Banana! Ó, te jó ég. Hát azt hiszem, nekem is ez a kedvencem. De jó ez a két íz együtt. Lehet, hogy ez lesz a legsavanyúbb. Ananász. Klasszikus. Narancs. Tökéletes. Citrom. Ez nagyon jó. Azt hiszem, ezt is imádni fogom. Banán. És eper. Finom kis lágyak. Dinnyés. Na jó. Ez a legsavanyúbb. Ez zseniális. Úgy jó. Hogy melyik volt a kedvencem? Azt hiszem, hogy a banana strawberry. Ha ti is